Így-e? Kukucs. Halihó. Jó nagyot. Jó estét, sziasztok! Sziasztok mind a két embernek. Kettő mi vagyunk, és van rajtunk kívül még két ember, úgyhogy valószínűleg családtag, vagy valami nagyon közeli barát lehet. Vagy szponzor. Megnézzük, hogy rajtad van-e a monsteres sapka, meg a sikis póló. Rajtam. Nagyon rég találkoztunk, és itt nézem is a kivezérlés jelzőt, hogy jó lesz így a hang. Ugye mindig küzdünk itt a hangproblémákkal, meg a képekkel. Ritkán van összerakva ez a rendszer, ami itt most ragasztó szalag tartja össze, és nagyon jó, hogy nem látjátok, mert párnákon van itt a dolog, meg még majdnem bevettem a ventilátort is, mert kameraállvány az. Rég láttuk itt köreinkben. Te vagy az? Múltkor jól hagytad valakit a busz megállónál. Na, kit hagyott ott? Majd elmesélem, hogy tudja. Ja, úgyhogy mondtam Balázsnak, hogy ideje lenne már kicsit bejelentkezni és dumálgatni veletek. Nem is tudom, hogy mikor volt az utolsó, ma is dobtam Nem fel a egy Mikulás videót. sapka volt, még ma is, most is. Tavaly, decemberben. Ja. Régen volt, úgyhogy itt feltöltöttük a elemeket, akkumulátorokat, és akkor megpróbálunk egy ilyen MotoGP-s sztorizást leadni most nektek, illetve erről beszélni. Az egyetlen probléma ezzel, hogy már majdnem ez is fél éve volt, hogy kint voltunk. Nem, azért 3 hónapja. Mi? Szeptemberben. Meg augusztusban. Nem. Mind a kettő szeptember, igen. Közepén, aha. Eleje volt, ja. Jó, hát nekem már úgy tűnik, hogy nagyon régen volt. Mi már menni ismét, vagy mi a baj? Hát, mert tervezgetjük a következőt, nem? Terv az van mindig. Úgyhogy igen, ez volt, de szerintem azt látták többen is, hogy mi ott kint voltunk, ugyanis onnan a pár videót, meg képet, meg ilyesmiket osztottunk meg. Hát igyekeztünk tájékoztatni benneteket, meg megmutatni azt, hogy mi van ott éppen velünk, közvetíteni valamilyen szinten. Rengeteg anyagunk is van még egyébként különböző kamerákon. Például ezen a GoPro-n is még nem szedtem le, nagyon sok anyag van, amiből majd kivágunk kisebb részleteket, és akkor itt télen így kipakoljuk őket, hogy milyen volt az utazásunk. Az autóban is vettünk fel sok jelenetet, mindig valami témát kitaláltunk, ugye? És akkor arra dumáltunk egy 5-10 percet, felvettük, és akkor elraktuk így későbbre. Emléknek. Ja. Majd így módjával adagoljuk télen a szűkösebb napokra. Úgyhogy ez a tervünk, sajnos tényleg régen jelentkeztünk, úgyhogy elnézést kérünk ez miatt. Régen is volt live, kevés videót teszünk fel. Ennek egy helyett 2 oka van. Az egyik az, hogy időnk nem nagyon van, a másik meg az, hogy bődös nagy trógerek vagyunk, és nem foglalkozunk ezekkel a dolgokkal. Úgyhogy, ja, hát majd lesz valahogy, majd nem? lesz az jobb is. Na mi van, Balázs? Hogy vagy úgy amúgy mostanában? Mi volt idén? Motoroztál sokat? Mindig hallottam, hogy zúgtál, basszus, zengett a hangárkint. Mondták az asszonyok, hogy hogy a haranghangot elnyomod. Elnyomtam a haranghangot, mert tibeti hangtál volt. Japán hangtálak. Japán hangtál volt, 4 hengeres, Ja. sor 4-es. Többet motoroztam idén, mint tavaly, ez tény és való. Terveim szerint jövőre még többet fogok motorozni, vagy majd meglátjuk, ahogy alakul. Ja, én voltam pár versenyen, de azt beszéltük, hogy őszre, vagy hát inkább karácsony előtt valamikor csinálunk egy ilyen évvégi kis összefoglalót, vagy hát ja, igen, az a legjobb szó rá. Ezt most egy ilyen kicsit ilyen GP-s témára szerettük volna vinni. Mi Pepével már az elmúlt napokban ilyen Forza Pecco meg Vamos Jorge üzeneteket váltottunk. Nagy lázban voltunk itt az utolsó verseny előtt. Úgyhogy végül is én azért örülök neki, hogy így alakult. Nem Pecco lett már megint. Nem. Már megint. Ő volt ugye tavaly. Lett volna tavaly. már a 3 egymás után, az nem egészséges ez. Én úgy láttam, hogy annyira nem bánta, vagyis legbelül valószínűleg bánta, de egyébként nagyon pozitívan állt hozzá, hogy a Jorge Martin
ahogy meccselt a végén, meg ahogy ott beszélgettek, meg gratulált neki, meg ilyenek, szóval nem úgy látszott, hogy ellenségek, vagy ellenséges, nem mutatott ilyen negatív dolgot felé. Meg a nézőknek se, ugyan valószínűleg erre is nagyon figyelnek, hogy ne keltsen ilyen rossz, vagy nem mutasson rossz képet magáról. Valószínűleg nem volt annyira őszinte a mosolya, de hát azért jó kezelte ezt, és ja, hát kijárt azért neki is a jóból, és akkor annyira biztos nem bánt, hogy már pakültem át a képet, azt hiszem ma volt, hogy hát talán a 6., aki nem gyári csapattal nyert. Aha. Amióta van a 75 év, mert ugye idén volt 75 éves a... Előtte volt Rossi, a Yamaha-val, azt hiszem. Igen, és előtte ilyen 80-as évek, meg 60-as években, tehát az új, hát én legalábbis úgy olvastam, hogy az új korszak, amióta 4T van. 3 milliárd forintnak megfelelő összeg, csak egy darab motor, a bérlése egy évre, motor. Így van. És akkor a blokk az 300-400 millió. Ja, valami 500 000 euró körül néztük, vagy 350 000 euró, azt hiszem a blokk. Én már azt olvastam, hogy ha buknak vele, akkor ilyen durván 500 000 eurós károk szoktak rajta lenni. Ja, és akkor az nem olyan sok pénz, nem? Még azt beszéltük a múltkor, hogy még ez forintban is, egy még forintban is elég soknak hangzik. Mi meg is sírunk 20 000 forintokon, hogy pályamatrica, meg ki kéne menni, kimegyünk Németországba, Csehországba, basszus, 100 000 forintban van a hétvége, akkor oda bassz minket egész nyárra. Ott meg eurókban. Téged, mert én nem voltam, én nem szántam rá ezt az összeget. Még azt is sajnálom. Még forintban is. Az a baj, már más valutát nem tudok mondani, ami ilyennél szarabb. Tehát 100 000 forintnál bármilyen valutát mondasz, mindegyikkel rosszabbul. Így van. Úgyhogy ebbe kell gondolkozni, mert erre van. Nekünk ez van. Erre futja forintra. Ja, hát elképzelhetetlenül nagy összegek mennek. Sőt, és még nem is beszélünk egy verseny hétvége, vagy egy nap, vagy ott ahány ember van a catering nekik. Ben voltunk a garázsban. De hol várjál? Hát, akkor most elárulod. Hol voltunk? Jó, ugorjunk akkor, hogy GP, hogy kerültünk oda ki? San Marino. Itt én még felvettem egy ilyen pólócskát, de várjál, mert még késik a kép. Na mindegy, amit én nézek. Honnan jött az ötlet, hogy kimegyünk? Én már tavaly is néztem. Ja. És még a Covid előtt egyébként beszéltük, hogy ki kellene menni. Nekem van egy-két kollégám, akivel beszéltem erről, de akkor ilyen szebbi versenyek is szóba kerültek, mint Malajzia, meg ilyesmi. Na és akkor jött a Covid, aztán lefújtuk az egészet, akkor már tervezgettük, hogy merre, hogy megyünk. És akkor most ugye így csillapodtak ezek a dolgok, most felböffen megint, hogy akkor ki kéne menni egy versenyre. Ez nekünk ilyen holt szezon, ez a szeptembertől márciusig, nem nagyon motorozunk, nem versenyzünk, nem bemutatózunk, és mentünk volna valahová. Ilyen évzárónak. Aha. Igazából. És akkor jött ez az Olaszország, hogy ez viszonylag közel van, repjegy az olcsó volt, relatív olcsó, valami 50 000 forintból oda-vissza megjártuk, de hát ezt tavaly vettük még a repjegyeket decemberben. Igen. És januárban lefoglaltuk a szállást, baromi olcsó szállásunk volt. Az azt jelenti, hogy 80 000 forint volt a 3-4 napra. Ja. Úgy, hogy a part... mindenkinek? Igen, úgy, hogy a part az, hát szerintem mennyire volt? Egy utcán konkrétan. 20 volt 5 perc. Hogyha úgy számoljuk, igen. Hallod, hárman néznek minket, fénykorúban néztek 50 páran. 54-55-en néztünk. Nem jó időpontba tettük be. Én azt csak szimplán szarok vagyunk. Nem volt jó meghirdetve. Jó meg volt hirdetve? Nem volt rossz? Nem az a baj, nagyon ritkán jelentkezünk be, nincsen mozgás se az Instán, se a Facebookon, nagyon alább hagyott ez a sztori. Nyáron volt egyébként, nyáron viszonylag aktívabbak voltunk. Ja. Tehát nyáron azért voltak képek is kirakva, pár történet, itt voltunk, ott voltunk. Ja, most sőt a GP-nél is egy csomó mindent raktunk ki. Aztán másképp lesz. Az alatt is, meg kicsit megkéstünk ezzel a bejelentkezéssel. Meg én úgy szerettem volna, hogy hazajövünk a versenyről. Amikor vártam a repülőtéren órákat, már akkor is lehetett volna. Konkrétan vártunk 4 órát, mennyit? Hát valami nagyon sokat. Vártunk a repülőtéren. Körülbelül.
Szerintem egy live lement volna, ja. Akkor simán tudtunk volna, de hát az éjszaka volt 9-10-kor, nem tudom, hogy hányan nézték volna akkor is. Hát, hogy egyébként meg többen. Azt tudja. Ja, úgyhogy ez volt a terv, hogy kimegyünk egy kicsit, megszimatoljuk ott, hogy mi a helyzet ott kint. Hanyas keverékkel mennek. Milyen olajat öntenek bele, milyen guminyomással mennek, stb. Ja. Aztán ez lett a vége neki, hogy vissza kellett mennünk. Visszatapsoltak. Hát ugye először úgy volt, hogy egy állóhelyet vettünk, illetve többet, olyan jegyet vettünk, amivel állóhelyünk volt, és nagyon nem bántuk meg, mert viszonylag nagy területen mozoghattunk, sok kanyart beláttunk, egy 5-6 kanyart legalább, egy baromi gyors szakaszon voltunk. Hát annak a pályának az volt a leggyorsabb szakasz. A leggyorsabb szakasz, egy nagyon gyors kanyar, utaztunk, szombaton kimentünk a pályára, időmérőedzésre, oké. És a versenyen megjelent 2 pilóta fehérbe öltözve. Igen. És fehér motor, fehér ruha. És nem tudtuk. És úgy, hogy eddig én legalábbis nem is mentek ilyen szín kombinációba. Igen. És végül is kiderült, hogy ki volt az. Nem ismertük fel, csak azt láttuk, hogy kurva jó megy. Nagyon eszi a többieket, nagyon lép meg. Így van. Akkor már gyanús volt, hogy az nem a 6. osztályból jött oda. Hogy nem izé volt, így van, nem évelején kezdett. Ja, aztán ott az elől bent volt a darálóba, és akkor ott gyanús volt, hogy rá érdemes lesz odafigyelni. Hát és akkor a Márquez gyerek volt ez egészen konkrétan. Azt hittük, hogy lefagyott, mert élőben követtük, volt a telefonon ilyen applikáció, ahol full live-ba mutatták, hogy ki jött fel, milyen időeredményekkel megy, és egy pár infót még lehetett ott róluk követni. Ha még nézel, te még tudsz kérdezni. Mire vagy kíváncsi? Ricsi látott minket a tévébe. Láttál minket? Tényleg lát? Állítólag látott. Az nem igaz. Volt kint 100 000 ember. Amúgy én kiszúrtam magam az invázión. Tényleg? Képen. Kaptam képet. Nem volt nehéz. Ott sok ember között csak én voltam zöld. Tényleg. És kiszúrtam, hogy annak a Pitwallnak hívják? Aha. Pitwallnál volt egy ilyen kék kis bódé, és a kék bódé előtt egy zöld pólóba álltam, és csak én álltam ott a zöld pólóba, úgyhogy, de brutál sokan voltak. Aha. Tehát ez a pályainvázió, 2-szer is voltunk így meginváziózni a területet. Hello Timi, te is itt vagy újra. Tök jó. Meginvázióztuk a pályát. Amikor lemegy a futam, akkor mikor bemennek a motorok, tehát már az összes motor lejött a pályáról, ugye lejtik a futamot, még egy kört tesznek a motorokkal, és utána bemennek a depóba ezek a gépek, na és akkor kinyitják a kapukat, azokat a kapukat, ami a nézőket választja el magától a pályától, és akkor kezdődik ez az úgynevezett pályainvázió, ami nem mindenhol van, de egy szerencsére volt, és be tudtunk jutni a pályára. Hát akkor az a hatalmas mennyiségű tömeg ott elkezd betódulni a versenypályára. Hát én elvesztem először, vagy ez túlzás, hogy elvesztem, inkább ti vesztetek el, mert ti később értetek oda, de olyan brutál mennyiségű ember dőlt be a pályára, hogy ha felemeltem volna a lábaimat, akkor is mentem volna, tehát ott nem volt kérdés, hogy bemenjünk a pályára, igen, vagy nem. Ha nem akartál volna bemenni, akkor is bementem, hogy be kellett mennem, mert egy ilyen kicsit keményebb. Igazából ott, ahol mi voltunk először, az állójegynél, ott ha lesz talán kép, raktam, küldtem át, tehát ott azért elég sokan voltak a szurkolók az zászlókból kiindulva, tehát ott kemény mag volt egyébként, ott volt egy jó nagy pekós kemény mag, igen, fanklub. Hát de ez olyan, ugye nem annyira volt sok magyar egyébként kint, tehát elég ritka. A repülők téren kívül nem nagyon találkoztunk magyarral a pályán, és én csak így nézelődtem a pályán, és amikor még az a sprinten volt, amikor a Martin ment, hogy csak úgy megijesztem, hogy remélem ezt a szopót megszivatják. Így hát Csávó áll a kordonnál, megfordul, én is remélem, azt mondja. És rengeteg, több 10 000 ember volt ott, és elég kevés magyar volt egyébként. Igen, jó helyen voltunk akkor is, egészen a kerítéshez odaállhattunk, és ott pár méterre mentek el a motorok tőlünk, ez jó volt. És hogy volt előttünk kivetítő, szia Szandi. Volt egy olyan volt, egész 300 méter. Szóval lófasz nem láttunk rajta, de volt kivetítő.
Fogalmunk sem volt, hogy mi volt rajta, éppen nem láttuk. Hát egyébként ugyanaz ment a kivetítőn, mint amit a TV-ben, Arena 4-en, ha nézett például, amit ott mutatnak, tehát full ugyanaz volt egyébként a képen. Igen. Lehetett beküldözgetni képeket, ilyen csoportkép, azt mondjuk a tévében nem mutatják, de ott folyamatosan tették ki ugye a képeket. Volt egy ilyen QR kód, amit leolvastunk, és Igen, az a fan fotó, vagy nem valami is tudom, hogy ilyesmi minek néven hívták. volt. Az volt a lényeg, hogy a kivetítőn volt egy olyan reklám, hogy itt ez a QR kód, ami mögött volt egy weboldal. A QR kóddal ugye beolvastad a weboldalt, vagy bepötyögted, talán ki is volt írva, és akkor a weblapon elfogadtad mit tudom én, mindenféle bejegyzést, és feltölthettél egy fotót. Fél lábadat odaadod, cipődet, meg ilyenek. igen, rájuk iratsz mindent. Bármire használhatják azt a fotót. A lényeg, hogy amikor ott voltál kint a pályán, akkor csináltál ott egy fotót, hogy egy ilyen ruhába voltál, vagy így ilyen szurkolói cuccba, vagy épp itt szurkoltál, csináltatok egy selfit, és azt feltöltötted erre a weboldalra. És egy párat oda kiválasztottak erről az oldalról, és kirakták a nagy kivetítőre. Az viszont a tévében nem hiszem, hogy ment. Nem, az tuti nem megy. És azt ilyen szünetekbe játszották. Ja, meg volt ilyen dance kamera, akkor akit vett, azt ugye a második... Szavas Zsolti, Bozsóki Zsolti, régen találkoztunk veled is. Mit látni? Dobott egy lóvét. Ja. Lóve. Na igen, dance kamera? De ja, nem táncoltunk. Nem, csak hogy az is van ilyen kamera. Ja, és akkor mi volt? Várjál, akkor volt, hogy akkor felmentünk a pályára. Igen. Azt tudom, megint hogy kurva sima volt. Nagyon jó. Nem, nekem volt egy másik... Kátyút találtál, vagy mi? Volt ott. Magyar közutas volt. Mi volt? Tiszta volt, ugye? Ez volt azt akartam mondani, hogy olyan tiszta volt a pálya, hogy ugye a köveken keresztül mentünk be, és ahová léptél, szörnyterem. Ott maradt a lábnyomom a pályán. A kavics ágyon tudtál ugye bemenni, az ilyen fehér, nem zúzott kő, ilyen gömbölyű, mit tudom én, milyen kavics Dunakavics. Folyami kavics, fehér. De a drágábbik fajtából az a lényeg, és akkor poros lett a cipő. Igen, és ahová léptél, ott maradt a lábnyom, csak annyira volt tiszta a pálya egyébként. Igen. Azt úgy kicsit érdekes volt. Aztán jött ott közben Ricsi mondja, hogy szokott lenni tévében montásban, szerintem ez a fan kamera vagy mi, ugye? Arra írod, Ricsi, hogy mutatják a nézőket. Ja, és minket nem mutattak, pedig töltöttünk fel képet. De a második alkalommal voltunk ott, és nem is tudom, hogy pontosan. Viszont amikor benyitottam a kocsmába. Melyikbe? Hát ott Rossi falvába. Igen. Amit meséltem. Akkor benyitottam a kocsmába, abba a cuccba, amiből a pályáról mentünk oda. Akkor a Sky News-on viszont benne voltunk. Az tuti. Már ugye akkor húzta le a kamerát a kisgyerek, amit meséltem, hogy a Sky News-on ott viszont ott voltunk. Ja. Ricsi kérdezi, hogy mikor lesz erekje bemutató. Készültünk azzal. Milyen erekje? Készültünk vele egyébként. Azt nem mutogatjuk, mert többet ér, mint a Twingo. Amúgy igen. Itt vannak mögöttünk, majd mindjárt megmutatjuk. Pedig az sem kísérték. Azt tegyük hozzá. Mit szólnál, hogyha tennénk be képet, és akkor akkor folytathatjuk ezt a dolgot? Mert bekészítettünk egy pár képet. Egyébként gondolom így a háttér öltözékből, meg a sapkából, meg a mezekből azért kitalálják, hogy kinek szurkolunk. ki volt a nem is kedvenc, hanem így inkább szimpatikus versenyző. Olaszoknál egyébként nagyon nem tudtam spanyol zászlót venni, az igazság. Nem sokáig maradt a kezedbe. Nem sok spanyol boltot láttam egyébként. Nem. Felraktam egy ilyen albumba egy csomó képet. Most engedjétek meg, hogy ez nem időrendi sorrendben lesz. Kronológia? Sőt, még nem is beszéltünk arról, hogy második alkalommal hol voltunk, mert 2 hét múlva újra kimentünk erre a versenypályára, hiszen 2 hét múlva ugyanott rendezték meg a következő MotoGP futamot, azért mert elmaradt a kazak nagydíj, azt hiszem. Meg az indiai. Meg az indiai,
de a kazak helyett volt ez, amire másodszor is kijutottunk, egyre komolyabb helyre sikerült jegyet váltanunk. Bekvalifikálni magunkat. Kicsit közelebbről beleszagoltunk itt a kipufogókba. Akkor mutatok egy pár képet, és akkor nézzük. Ja, egyébként erekjékre visszatérve még azt akartam mondani. Én lejjebb veszem a hangerőt, mert úgy látom, hogy itt pirosba verem néha egy rendszert. Biztos mutálsz azért. Hogy az erekjékre visszatérve, jó kérdés egyébként. Na, az a baj vele, vagy hát nem baj, csak ott azért, hogy egy állójegyet veszel, vagy még ha csak egy sima lelátói jegyet is, ami azért nem annyira olcsó egyébként. Most nem tudom, hogy... Hova? Hát ugye bárhová veszel egy jegyet. Mennyibe került a mi jegyünk valami? 125 euró volt fejenként. Arra konkrétan emlékszek, a 2 napos. 50 körül, nem? Igen, 50 körül volt. Állójegy 50 körül volt. Ez volt a legalja. Azt is megvettük januárban. 28% kedvezménye. Szeptemberben volt a futam. Tehát, hogy ez volt a legalja egyébként. Tehát itt azért nagyon aláírásokat nem kell gondolkozni, mire kell aláíratni, mert annyira távol vagy mindentől, és annyira le van szeparálva, hogy nem tudja átmenni egyik helyről a másikra, hogy nem tudtál igazából versenyzők közelébe jutni. Ez az egyik. A másik, hogy még ha ilyen 500 euró körül mocorognak ezen a pályán a főlelátó, ami a célegyenesben van, na még ott sem tudsz versenyzők közelébe jutni egyébként. Hát nem. Tehát, hogy ahhoz, hogy ott legyél, de hát ez ugyanúgy a Forma 1-nél is úgy van, meg minden ilyen komolyabb sportnál, vagy ami ennyire fel van kapva, mint például ez, mert most volt a tévébe, vagyis hát egy ilyen reklám, hogy idén 3 millió ember látogatott ki a GP-re, ez rekord. Aha. Tehát azért az elég sok a 20 futamra, 3 millió embert, ha leosztasz. Hát ezen voltak 165 000. A buszra is nehezen fértünk fel egyébként. Az egyik nem is tudtuk, hogy van busz. Igen. Na, de akkor, és akkor nekem nagyon tetszett az álló sztori, tömegközlekedtünk. Jó volt, én azt mondom, hogy jó volt, hogy nem ülünk. Nagyon jó volt a hangulat, minden. Pilóta is itt van, szevasz Pili! Mi van nem a Rometnek, a Verhovinának a oldaldeckniejével, a 3D nyomtatottal? Fölhívtad a ember? Sikerült szerezni? Érdekelne a téma. Mi lesz? Nézted amit beszéltünk? Tudod, miről beszéltünk? Megnézted? Haverod? Második volt, ha jól láttam. Kicsoda? Fábió gyerek. Ja. Na. Nem nézek még utána. Jó, Ricsi kérdezi, hogy itthon milyen jegyárakra lehet számítani. Te mit mondasz? Azt beszéltük, hogy egy picikét lehet, hogy drágábbak lesznek, mert nem lesz annyi hely. Meg lelátó, kilátó, lehet, hogy ilyen mobil lelátókat telepítenek majd, de egyelőre nagyon kevés ember tud menni arra a pályára. Én úgy hát egyelőre még szerintem ilyen, nem is tudom, én nem néztem utána, de szerintem pár ezernél több nem. Ja. Én azt hallottam, amikor nyilatkoztak róla, hogy 40 000 ember fog beférni a pályára összesen. Tehát annyi lesz az összkapacitása. Tehát a 40 000 emberre én 50 alatt nem gondolom, hogy lesz egy jegy. Mert mi lenne 50 alatt? Tehát 50-től fog szerintem indulni a legalja jegy, legalábbis én úgy gondolom, a két-három napos nem is biztos, hogy mondjuk a pénteki nap, vagy az, hogy 3 nap, vagy 2 nap nagyjából ugyanannyiba kerülnek, de szerintem az alatt nem lesz jegy, meg majd még egyelőre várjunk azzal, mert bármely az ország, a világon bárhová tudsz venni VIP jegyet, ide még nem. Tehát, hogy... Ide nem tudsz? Még mindig nem. Tehát, hogy még annyira nem. Azt mondja, hogy ő repülővel Ketten néznek minket, tök jó. Na. Akkor indítsd a videókat. Indítsuk a videót. Vagy a képeket. A képeket? Akkor képek. A képeket. Azt, és akkor arról tudunk beszélni. Na, ezt figyeljétek. Mit kell figyelnünk? Ez a háttér, ez a 2 vas, ez a miénk. Ezt még a Rétsági bemutatón sikerült lőnie valakinek. Lehet, hogy nekem itt volt ez az emlékezetes kilövés. Aha. Nem ezt akarom mutatni. Indítsuk el. Várjál, itt meg kéne mennie. Ajjaj. Na.
Mindegy, ez nagy kilövés volt, ez tény és való. Hogy az kilövés volt a javából. Aha, na ez baj. Pedig azt mondtad, hogy egy fél órával ezelőtt, hogy minden. Na, meg is történt. Na, ki ő, Balázs? Én úgy látom, hogy ismerős nekem az a sapka, amit a fiatalember kezében van. Nekem is ismerős, mert az én sapkám. Ő a Valentino Rossinak a csapatába versenyez a MotoGP kategóriába. Bezeki, ugye? Egy olasz ember, fiatalember. Helyi volt. Helyi. Nagyon szimpatikus volt, mert hogy nagyon sokszor kijött oda közénk, meg aláírást adott, és bármikor oda szólt neki valaki. Mint például ez a kép is úgy készült, hogy ez edzésről jött le a pályáról, és annyi ideje nem volt, hogy átöltözzön, és már jött oda a szurkolókhoz, rajongókhoz. Nekem ő az egyik, nem hogy ő az egyik, hanem ő konkrétan a legszimpatikusabb versenyző. Ja. Ja, azt mondja. Ez bent készült a padokban, vagy padok mögött. Ugye olyan jegyünk volt a második alkalommal, amikor kijutottunk, hogy egészen be tudtunk menni a MotoGP-s, vagyis nem is csak a MotoGP, hanem Moto2, Moto3 garázsokhoz is, egészen a padokba, és ott voltunk a versenyzők, szerelők között. Az úgy néz ki, hogy a versenypálya mellett van ugye a Box utca, azon belül a Box utcára nyílnak rá ezek a garázsok, ahol tulajdonképpen a GP csapatoknak, illetve karámok, és a Moto2 csapatoknak, majdnem az összes Moto2 csapatnak a garázsa van. És még ez mögött is voltak egyébként sátrak, amikben viszont a Moto3-asok voltak. És ugye itt a garázsok mögött álltak azok a kamionok, amikben a versenyzők aludtak, éltek, beszéltek, tárgyaltak, illetve maga a csapat. Ezek hatalmas nagy kamionok voltak, 2 szerelvény van rátolatva a garázsokra. Mindegyik kamion vadonatúj. Az összesre. Mutatunk majd erről képeket, és gyakorlatilag ott egy ilyen csapatközpontot, vagy egy ilyen, nem minek hívják ezt? Nem tudom. Kanapétól kezdve tárgyalóteremig, pihenőszobáig, zuhanyzó, minden volt bent. És akkor abban mozgott a csapat, ez volt közvetlenül a garázs mögött, és akkor ez mögött volt egy olyan sáv, ahol tulajdonképpen kezdődtek a kantin részek, éttermek voltak ott, meg bevehettek azok nem versenyzők, azok az emberek, akiknek oda volt jegyük. Nagyon szigorú volt a beengedés mindenhol, egyébként ilyen spéci passzok voltak, majd ezt is megmutatjuk. És akkor itt lehetett elkapni ezeket a versenyzőket, néha ott mozogtak, mentek át. Megmutassam, hogy mit kaptunk? Mutassuk meg, mondjuk konkrétan ezt, hogy most itt mit ír alá a Bezeki. Itt van egy ilyen kis sapi, amit közelebb teszem, akkor ott van 2 aláírás, és ez úgy van, hogy ez itt a Bezeki, ez pedig a csapattársa, ő is aláírta, tehát ezt mondjuk nem a Rossinak a boltba vettem, de ez még annyira új, hogy még a címkét is rajta hagytam, mert ezt így nem igazán szeretném most már hordani. Pili azt mondja, hogy ő repülővel jön, mert ő pilóta. Jó, jöhet. Szóval ez a sapi most már kifutó, mert a Bezeki nem ennél a csapatnál lesz, és ez a színdesign, ez csak most volt idén, vagyis hát lehet, hogy jövőre is ez lesz. Bez. De ez így volt, és akkor... És ezt a VR46 shopba vettük, vagy ezt látod, hogy még a pályán? Ezt még a pályán vettem. Még a pályán. Na, akkor majd a shopról is mesélünk, hogy... Ezt a pályán vettem, tehát aláírattam, sikerült aláíratni a csapattársával is, és ez így igazából... Hivatalos, és 8-szor annyit ér, mint előtte. Hát igen. Hát most kinek mennyit ér, de igen, nem rossz. Áruk van egyébként most már így. Ja. Na nézzük meg a következő képünket. Egy egészen közeli kép a 3 pilótáról. Szerintem a Jorge Martin, Pecco, meg a Bastianini van rajta, ugye? Ez igen. Nem a sprint volt. Igen. De most a sprint után. Ja, a sprint után mentek. Persze, mert a sprint után bementek a depóba is. De kint volt a díjátadó is oda. Meg ez volt motorokat, hogy utána mentek be, nem is tudom, hogy hívják, mindjárt mondom, mi volt ez.
Ők voltak első 3 hogy hívják be? Időmérőn. Aha. És akkor csináltak velük interjút. Tehát, hogy itt... Ja, ez a tiszotos sztori volt, igen. mind. Aha. Vagy órát kapott talán a Pekó, nem? Igen. Volt ez. A pole pozíciói. Szóval elég közel láttuk őket, tök izgi volt. Mehetünk tovább? Felőlem? Na, benn voltunk egy garázsban. Karám, ahogy ott mondták. Karámban. Mégpedig a Rossinak a Moto2-es csapatánál vendégeskedtünk. Ők voltak Ott van az. ők. Yamaha Racing. Mi lesz, látod? Kaptunk egy ilyen guest kártyát. Ezzel mehettünk csak ott be. Hogyha ez volt a nyakunkba, akkor nem piszkáltak minket. És olyan jogunk volt, hogy... Nem sok. Nem sok amúgy. Jogunk volt ott lenni. Akkor mindegy, csak kussoljunk, mert ne legyünk útba. Szóval ott a kerékmelegítők voltak, ott ilyen melegen tartókban voltak bent a kerekek, a üzemanyagtankok voltak ott lerakva, ott méricskélték mérlegen, hogy mennyi üzemanyagot tankoltak bele, lemérték mennyi marad benne, mennyit tankolnak bele, és akkor volt ott 2 mérnöki gárda, azt hiszem 2 ember 2 oldalt, számítógépek előtt, telemetriával volt tele, előttük volt, mit tudom én, egy 3-4 monitor, és fent is voltak még monitorok, ami mentek a futamnak az adatai, a idők mentek rajta, élőközvetítés, meg nem is élőközvetítés, talán valami más kameraképek is. És akkor a 2 versenyzőnek úgy nézett ki a garázs, mint hogyha így a karám, mint hogyha így a félbe lett volna osztva. És az igazából oldal, félbe is volt? Hát félbe, majdnem, egy picit aszimmetrikus volt, de hogy az egyik oldalt az egyik versenyzőjé volt, a másiké. Mind a 2 versenyzőnek voltak saját mérnökei, saját szerszámai, tehát full szimmetrikus volt egy bizonyos része ennek a karámnak, és akkor úgy szerelték, és hogy nem keveredtek nagyon az emberek, és hogy nagyjából... Meg alkatrészek se. Alkatrészek se. Azok se tudtak keveredni. Szétszedték ott előttünk a teleszkópokat, kivette a rugót belőle, műanyagtok, belerakta, lemosta, félretette, cserélték a rugót, nem tudom, hogy kuplungot, szerintem csúsztatta valamelyik biztos. Ja, hát láttam, nagyon rápöckölték. Rá volt állítva nagyon. És oda mehettünk a motorokhoz, legugoltunk mellé, nézegettük a fékeket, na azért egy 5 perc után már ránk szóltak, hogy nagyon közelről néztük a féket, az annyira nem tetszett nekik, de hogy felvételeket is csinálhattunk. Egy kérésük volt, a telemetriai adatokat, azokat ne vegyük fel, mert az egész komoly, minek mondják ezt, nem műhelytitkot akartam mondani, hanem egy más szó, ami most nem jut eszembe. Szóval elég nagy jelentőséggel bír az, hogy adatokra vigyáznak. Na ez a lényeg, hogy azt nem szerették volna, hogy kikerüljön. Nem akarják azt mutogatni, nem szeretnék, hogy másik csapat birtokába kerüljenek, mert így hátrányba kerülhet az adott csapat. Szóval egész közel voltunk. Szóval egy ilyenünk volt, és ezzel lehetett bemenni a Hospitality-be, amit először én azt hittem, hogy valami ellátás volt végül is. Ellenállás. De nem gondoltam volna, hogy az a éttermet, vagy nem is étterem, hanem azt a részt jelenti, ahol tudtunk kajálni. Hát gyakorlatilag az is 2 kamion volt egymás mellé állva, de van róla 2 vontatmány fölemelve, középen összekötve, és akkor tele volt asztalokkal, és egy zárt rendszert alkottak ezek. De akkor ezt is bemutatjuk. Ez még nem az. Ez még nem az. Komámmal, aha. Hoppá. A Pitfallra felmehettünk, ahol szintén kaptunk egy különleges kártyát. Ezt már nem hozhattuk el szerintem. Sajnos. Ezt elvették tőlünk. De előtte megpróbáltunk mi felszökni, mert mi rafináltak voltunk. Illegálba, hát az egyik szerelőt megkérdeztem. Annyi időm nem volt, amikor átszaladtunk, hogy a telefont elővegyem, hogy csinálják egy képet, mert már leszettek a falról. Igen, itt elég komoly szekusok vannak, nagyon komoly felszereléssel, rádiókkal, akik ott cirkálnak jobbra-balra, és ha kiszúrja azt, hogy ott az gyanús az ember neki, mint hogy nem idevaló lenne, akkor egyből jön és mondja, hogy tűnés vissza. Volt egy piros vonal a karám szélén, meg ahol volt ez a box utca rész, azt
lehetett átlépni, azt nem szabadott átlépni. Kidughattuk így a garázs ajtón a fejünket, mentek el előttünk a versenyzők, de csak annyi volt, hogy ezt megnézhettük. De kaptunk Mariától, ami... nem. Ami hoztunk volt, hogy hívják, aki ott... Pesztrált minket. Igen, aki ott irányítgatott minket, meg ha valami kínunk volt, akkor neki kellett mondani. Kaptunk tőle ilyen kártyát, és akkor vele bemehettünk erre a pitwallra. Ebbe az volt a jó, hogy na hát ettől közelebb tényleg nem kerülhettünk ilyen gyors motorokhoz, mert egy 3 méter ott voltunk tőle, amikor mentünk. És végig mondta, hogy az edzést, már jó, hogy fél órát ott voltunk. Aha. Ott voltak ezek a monitorok, ahol követték a mérnökök a versenyt. Hát ahol lógatják ki a táblát. Ja, igen. Mert ugye itt nincs rádió, most már tesztelik, de igen. A motornál nincs rádiózás. Rakták fel az autóknál eredményeket, és akkor ott kilógatták, akkor nekünk úgy kellett helyezkednünk, hogy ne legyünk nekik útba. Igen. Ott voltak a monitorokon, követtük, hogy mennek körbe a versenyzők, és akkor tök jó nyomon lehetett követni, hogy ki hol van éppen a pálya melyik szakaszán. És az volt nekem furcsa, hogy a piros volt a jó idő. Ami pirossal volt, ott ment jobb időt. Tehát nem zöldel volt írva. De volt valami sárga is, meg sárga is. Ugye a szektorban a legjobb idő, meg magához képest jó idő, a rekordidő, tehát volt, hogy 3-4 kategória. Magyarázta ott a csaj, de nem is nagyon értettem, vagy nem emlékszek már, hogy ez mi volt. Zavarba volt. De egész érdekes volt. Na, hangos volt. A füles az igazából azért kellett, mert különben most hallókészülékkel járnánk, mert olyan brutál hangosak voltak. Kibaszott hangos, de hogy még a Moto2, Moto3 is. Igen. Nagyon. Szóval ott szórakoztattuk magunkat, meg a motorosokat. Ja, ez jó volt, nagyon jó volt, hogy ilyen közel mehettünk, és tök jó idő volt. Ilyen rövidgatyás idő. Csináltunk képeket, videókat, majd pattintunk ki egy párat. Na nézzük a kövi képet. Ez ugyanaz, csak egy kicsit nagyobb látószögbe. Ez egy 360-as kép, amit a Balázs Insta kamerájával csinált, a karámban bent. Így van. 2 motorkerékpár bent állt, néha levették az idomokat, szerelgették ott őket. Pepe ott néz kifele, vágyattan, keres valakit. Igen, ott a Márquezzel éppen ott kokettáltam, azt látom. Mit mondott? Nem, csak dobott egy lájkot, hogy ti vagytok, aztán sok látszik. Jó van, mehetünk is tovább. Hoppá, Policia. Voltak ott ilyen autók. Gyengébb járművek voltak a... Rendőrök kihoztak, azt hiszem, hogy Ducatikat. Igen, az egy multisztráda ott a sarokba. Meg egy Lamborghini rendőrautó volt. Az elég menő volt. Hát figyelj. Jött, ott ingyen volt nekik, hát ott rakják össze. Olyan, mint itt egy Suzuki, egy jó Suzuki Esztergomból. Ja. Érted? Nem? Árkategória is hasonló a felninek, meg ott a kocsi. Hát ez valószínűleg meg fog autópályán, itt nehéz ellógni. Mert egy eres Octaviától még talán majdnem meglép az ember, de ez itt már netsz. Ja, aztán csináltunk egy-két fotót vele, ezzel az autóval. A sál ne tévedszem meg senkit a nyakamba. Nagyon brutál meleg volt. Igen. és én nem vittem krémet. Gondoltam, hogy majd most nem kell, hogy bírjuk, de egy óra múlva már a nyakam úgy fáj. Nagyon meleg volt. Hogyha fordítva vettem föl a sapkát, akkor a arcom égett, úgyhogy egy laza 6000 forintért adtak egy ilyen sálat. Én Red Bullos San Marino MotoGP-s sál volt, úgyhogy szerintem 15 euró. Én is vettem ezt a milyen sapkát? Pampali sapit, kiskacsásot, és akkor árnyékot adott. De kell, mert a pálya mellett nem nagyon van árnyék. Kellett. Jó. Ja, itt vagyunk a pályán. Hoppá, tök jó. Felment rengeteg ember a pályára, volt, aki széket is hozott fel magával, hiszen a pálya mellől, ahogy nézte a kempingszékről, az ugye ott volt nála, és bevitték a pályára, és leült a versenypályára, és akkor ott hesszőgettek. Itt még egy ilyen 1 órát szerintem simán ott voltak fent az emberek, addig tök nagy élet volt a célegyenesben, meg mindenhol. Sétálgattak körbe-körbe, hát körbe nem, de lehetett ott járkálni. Kanyarokba feküdtek, fetrengtek.
Arról tettem be képet egyébként, Tettél be? mert megmutatjuk, az buli volt. Na, akkor mik a... Pili azt mondja, hogy kúpolt már meg Eres Oktávia Lambót autópályán. Na, De nem csak férje, nem? saját élmény. Meg a sajtos tejfölös lángos tolmácsról. Milyen jó volt, nem? Fönt a felső kocsmába. És Ó, nagyon hallod, köszönjük, azzal ott, életet mentettél. de nem, hogyha itt a pályán kint, hogy... Ja, és szarrá sajtos- kerested volna. Fo, Ja. fo. Nagyon jó volt. Máriát keresi. Sziasztok, egy jó hideg sör. Hát már jöhetne, valamikor átugrunk Tolmira. Na, Egy sörre. Na, akkor szóval, hogy tök jó volt ez a, tényleg, hogy fel lehetett menni a pályára. Nagyon szép volt a festés egyébként, meg azt néztük, de full összemászkálta mindenki ezeket, és utána már nem volt annyira szép. És akkor volt egy ilyen pit walknak nevezett fél óra, amikor is azokat a kiváltságosokat, akik bejutottak ezekbe a karámokba, meg garázsokba, meg milyen padokjeggyel voltak csapat bent. vendégek. Padokjeggyel, és akkor itt fűzünk is rá akkor a padokjegyre. Ajjajajaj, ott a fülesem is rajta, mert... tamponod, vagy nem tudom, mi van ebbe a kis tékében. Hát ezt elhoztam, mert Na, bemutatom nem a gondoltam, padokjegyet. ezt a cégnél, ezek ilyen filléres tételek, ezek a Nem gondoltad volna, hogy 3000 forintot kibaszol. 3000 forintért muszáj Füldugóra. leszek megvenni a legolcsóbb, ami létezik a földön, szivacs füldugó. Muszáj voltam megvenni, mert nem is tudom, nem 3000 volt, 8 euró, vagy valami? 10. 10. 10 euró volt, és mindegy. Nem az a vicc, vittem ki. Bőven vittem ki. Odaadtam neki, Jó, de volt, hogy itt van, volt tedd nálam el. egy csomó rövidgatya. Nem kell, bírom, elrakta a zsebébe. Na, másnap mentünk ki, valahol, nem tudom, hogy hol van. Nekem meg ott volt valahol a táskába. Na mindegy, muszáj voltam venni, Kellett mert, venni. Ez kell. mert mindegy, kellett és kész. És akkor kaptunk padok belépőt, ami már össze van Nem, firkálva. az nem az. Ez nem az? Ja nem, ez a viewing area. Ó, Jaj, ez más. Pepe. Bocsánat, ez az. Hát ez ki volt nyomtatva. Az olyan. Ez ilyen, ez így volt. Hátra is rakom akkor. Névre minősítjük szóló el. jegy volt. Ez- Hát ezt csak a futamgyőztes írta alá, Bastián néni. Na minden, nem is az a lényeg, ott kérdezgették, amikor jöttünk ki, hogy ki írta alá, és mindenki nagyon örült neki, hogy nekem van olyan aláírás, tudod, a biztonsági őr. És kérdezte. Még a Maria is örült, nem annak, a másiknak. Mert kérdeztük tőle ezt a jegyet, akkor mutasd meg ezt is. Jó, mert oké, az a jegy Na ezzel Ez lehetett bemenni a garázsok mögé, a van. kamionok közé, a versenyzők, ahol mozogtak a karámok, garázsok mögött, oda jutottál, de már magába a garázsba nem mehettél be ezzel a jeggyel, csak ott lehettél, ahol a... De ezzel még az egyikhez be lehetett. Itt van rajta a VR46-os Ja, igen, de ugye ezzel azzal együtt, így van. Ha volt ilyened, de alapból ezzel nem mehet. Hát... Ezzel kajához tudti... Hogy is volt? Igen. Több szintes volt, tehát ebből van olyan, hogy csak bemehettél a garázsok mögé, ezzel már bemehetsz a garázsba, és akkor ott nekünk a Maria adott még egy ilyen viewing area-s sztorit, ezzel meg konkrétan a célegyenesbe ülhettünk le, majd erről is lesz egy kép. És nem tudom, hogy a pitfalkra már nem kaptunk külön. Nem, ott csak mondta ez a hölgy, hogy hánykor legyünk ott, és ő elintézi. Igen. De most az, hogy az hogy volt, vagy mint volt, azt már nem Elintézi. Szóval bárki, aki ott bemehetett a garázsokba, az bemehetett a pitfalkba. Igen, Ami igen. miről szólt, Balázs? Ki volt, az összes rigát kitolták, az összes riga ki volt rakva, ott látszik a képen. Itt vannak kint a verdák, itt állnak sorba. Nem hiába volt megint a zöld motor lefotózva. Hát a MotoGP-s motorokat rakták egyébként ki. A Igen, az Moto2, összeset, ugye az 3 össz... nem volt kint Nem, szerintem. csak a GP kategóriának a motorjai voltak kint. És nekik, bocs, hogy közbeszólok, kétszer akkora garázsuk volt, mint mondjuk a Moto2-eseknek. Igen. Ugye, ott még a Moto2-es egy garázsba voltak ketten, Igen. itt egy garázsba egy motor volt, vagy 3 volt egyben nyitva, vagy 2? Három. Három. Tehát Itt itt 3 garázsba volt 2 motor, a Moto2-es kategóriában meg egy garázsba volt 2. Szóval ennyivel nagyobb hely volt, és annyival több De szerszámos itt vannak, volt egyébként, vannak meg pótmotorok. tartalékmotor, meg minden, A szóval kellett nekik a Moto2-ben hely. nincs Szerintem a tartalékmotor. következő kép is egy ilyen, úgyhogy berakom azt, nem.
akkor visszamegyek, lesz még egy kép erről. Mindegy, itt megint ugye felcsillannak ezek a zöld színű motorok, ez sem véletlen volt, hogy miért voltak ezek. Na mindegy, mert ezekkel szimpatizáltunk, illetve ott a háttérben látszik még a Pramakos. Figyelj, akkor én itt, mivel még a pólót azt hagyjuk későbbre. Na, tehát ott van a Pramakos motorok vannak még ott mögötte. Ja, és akkor ez arról szólt, hogy az összes garázsból kitolták a motorokat, mind a két pilótának a motorjait, és akkor így az emberek végig sétálhattak előttük. Gyakorlatilag ilyen pár méteres közelségbe kerülhettünk, mert egy szalag ki volt talán húzva, és akkor voltak ilyen emberek, és azért tereltek, tehát azért ráülni nem tudtál, de nagyon közel kerültél ezekhez a motorokhoz. Hozzáérni sem lehetett semmihez. Így nyújtózkodva esetleg talán, de még úgyse nagyon. Az összes motort végig tudtad nézni nagyon közelről, és a garázsok is ki voltak nyitva, igen. abba is végig be lehetett nézni, tök jó volt. Ez egy nagyon jó program volt, nekem ez tetszett. Igaz, rövid volt, mert szerintem nem volt 10 perc az egész. Rövid, mert hogy ha végig akarod nézni, elkezdesz sétálni, akkor nagyon bele tudsz feledkezni magadba, és mire a végére értünk, már elkezdték terelni visszafelé az embereket. Szóval épp, hogy a végére értünk, talán egy-két garást én ki is hagytam. Én a gyári Ducati is volt a legelső, odáig én nem jutottam el, idáig jutottam el, eddig ez volt a vége. Tehát az utolsó 3 csapat. Most már úgy kellene mennünk, hogy elindulsz, előre mész, és akkor onnan jössz visszafele. Ja. És akkor voltak kint ilyen csajok, akik osztogattak ilyen posztereket, tényleg azt majd idehozom, van még egy-kettő. Ja, úgyhogy ilyen volt. És akkor, voltak ezek az aláírások, ott van a képen Pepe, jobb alsó sarokba, és a DJL-nek a kezébe adom éppen a filcet. Ugye, hogy nézett ki, amikor ott voltunk a padokban, illetve a garázsok mögött, úgyhogy ott van egy csomó turista, meg vendég, és nem nagyon vannak ott a versenyzők, csak néha mennek így A-ból B-be, mondjuk éppen megy lezuhanyozni, éppen megy kajálni, ráül valami elektromos motorkára, és így elsurran az emberek között, és akkor hogy vagy leinted, vagy így a kezébe nyomsz egy tollat, és akkor tudsz kérni aláírást. Igen, tehát ott a aláírás gyűjtésre a 3 nap több mint 10 órát portyáztunk egyébként. Ja, és akkor én hordtam is ezt a pólót egy darabig, most beraktam egy ilyen képkeretbe, aztán majd kirakom, nem tudom, hogy ez még hol lesz, de hogy ezt a pólót, ezt aláírta nekem a csapatnak mindkét versenyzője, ezt a Rossinak a boltjába vettük, ugye ővé a csapat, és Balázs is vett egy ilyen pólót, ő a Bezekinek a pólóját vette meg a DJ-nek a pólóját, és aláírattuk mindkét versenyzővel mindkét pólót. Nem, én a sapkát írattam mind a kettővel alá. A sapkát, én meg a pólót. A sapkát, a pólómat az csak, azt meg tudom azt is mutatni. És akkor itt vannak a kártyák is, ez egy nagyon különleges aláírás, ezről majd mesélek később. Őt a Jorge Martin írta alá, azt hiszem ez volt hátulra a padokbelépő, ez volt a viewing area, ez a Marc Márquez. Azt hiszem, igen ő az. Megmutassam közelről. Ha láttatok már, láttatok már Márquez, hogy karcolja alá? Ő az a Jorge Martin, ő pedig Kevin Schwantz, ezt a Team Guest-es sztorit, hiszen őt is kiszúrtam ott a tömegbe, és kaptunk tőle egy aláírást. Én még itt szereztem egy ilyet, ez Bezek is. Ezt azért írattam vele alá, mert a másik felén, ez Pecco banyájának az aláírása, és ez úgy van, hogy ők mind a ketten ugyanazon akadémián tanultak motorozni, vagy ugyanoda jártak, és ezt azért írattam így a kettőkkel alá. Nekem meg nagyon tetszett a Peccós póló, helyett a pulóver. Egy sétáló utcába sétálgattunk, ott este éttermeket kerestünk szerintem, meg sétálgattunk, és volt egy ilyen GP-s bolt, Form 1-es, és voltak meg GP-sek is. És nem kell senkinek. És kint a pályán én nem vettem pulcsit, de ott bementünk, és akkor elmondom, hogy ott könnyebb volt ott felpróbálni a boltba, tehát így este képzeljétek el, hogy este 9-10-kor, tök meleg volt, jó idő, sétáló utca, ki volt világítva, nagyon jó kis shopok voltak. Úgyhogy már tele volt sok ember is volt kint, meg jó idő volt. Balázs faszon nagyon tele volt, őt kellett 7-től nem tudom hány kiló volt a hátamon, de tele volt sörrel, üdítővel, mindennel a táskán, és
este 9-10-ig hurcoltam azt a szart a hátamon, már minden bajom volt. Mert nem ittál elég folyadékot, meg kellett volna inni. Na jó, és akkor nekem megtetszett ez a Pulcsi, és ő volt ugye tavaly előtti világbajnok, és sikerült ezt is aláíratni vele. Ott van az aláírása. Hátul, Go Free. Ő a pekós Pulcsim. Hordtam ezt is egyébként, meg fogom is hordani. Textilfilccel írattuk alá, és akkor majd rajta marad jó sokáig. Hát egy ilyen Pulcsi is, mennyi? 100-120 van így aláírva, nem? Hogy azért elég jó áruk van már. Igen. Ilyenkor. Hát egy ilyen sapit találtam, egy ilyen aláírt sapka, ilyen 70-80 ezer forint lehet venni. Egyébként ezeket a kártyákat is ilyen, ha van valaki, aki megveszi nyilván, mert ha most csak megveszed, úgy nem olyan, mint hogy ott voltál és te tudtad aláíratni, ilyen 20 körül mennek egyébként. Ezek 20 000 forinti árulják őket, de most mi a életemben lehet nagyon többször nem is fogok eljutni ilyen helyre, főleg nem annyi pénzért, nyilván nem fogom eladni, nem azért lett csináltatva, vagy nem azért lett ez, nem azért kértük ezeket az aláírásokat, hogy eladjuk, hanem hogy nekünk legyen emlék. Persze, bekeretezzük, kirakjuk, és akkor egy tök jó emlék tulajdonképpen. Na, jó, szóval tovább. Így el kellett kapni ezeket a versenyzőket, és akkor a következő képen, hoppá! Azt az én kezemben van, még mindig mondtam. Az enyémbe. Ennek a koptatónak egy nagyon különleges sztoria van. Lehet, hogy először kéne a másik koptatóval Hol kezdeni. van ez? Meg csak elő. Erről nincs képünk. Úgy van, hogy ott... Ki ez? Nem tudom. Garcia. Moto2-es. MT helmetes figura. AMT-sé volt, igen. Ja. Viszik neki a csapattársa lett most a Moto2-be a bajnok. Az Alonso. Nem. Ja nem, az a izébe lett a Moto3-ba. Igen. Ugye? Szóval, hogy vitték ezeket a ruhákat a szerelők A-ból B-be, mennyétek, csúnyán mondva, viszik javítani, tisztítatni, ugye több garnitúra ruhájuk van a versenyzőknek, hiszen egy egész verseny hétvégét ott vannak, és akkor azt vettük észre Balázsral, hogy az egyik szerelő éppen ez nem új, mint látszik rajta. Viszi a ruhát, és ott egy kisgyerek elkezdi lebontani ezt a térdkoptatót. Ugye ez itt van fent a versenyzőknek, itt a térdén valahol feltépőzárazva, de ez nem az a tépőzár, ami azért van a kecsuás kabátodon, hanem ez olyan tépőzár, amit alig bírsz leszedni. A kisgyerek elkezdett vele küzdeni, mert el szokták kérni ezeket a koptatókat ott hátul, mert ezek már nem kellenek, ez megy a kukába. Mondtam a srácnak, láttam, hogy ott nagyon küzd vele, mondtam, hogy segítek. Ketten alig bírtuk leszedni, lehet, hogy akkor te is, nem, akkor a kisgyerekkel szedtem ezt le. Odaadtam neki, és akkor mondtam a srácnak, hogy figyelj, már mondom, a másik az enyém lehet. Azt mondta, hogy persze, tiéd. Lehet így vannak, örülnek neki, na, nézd, a hülyék leszedték, nekünk nem kell vele killódni. És akkor az öreg, aki vitte ezt a ruhát, nem is tudom, nem, gyalog volt, nem motorra, hanem motorra is szokták, így odafordította felé a másikat, megkérdeztem tőle is, hogy levehetjük-e, és akkor Balázs segített levenni. Vörös volt az ujjuk utána, nagyon nehéz volt leszedni. Tök jó emlék, tök szép emlék, ott volt, megjárta a pályát, és egy igazi versenyzői. És na de hát Balázsnak is kell valamit szerezni. De nem, úgy volt, hogy én nagy bánat mondtam, mondom, bánatos nem volt. kell. Én láttam, hogy szomorú vagy egy kicsit utána. És akkor már, amikor vége volt a futamnak, ma ott pakoláztak, mondom, valamit kéne szereznünk. És akkor járkáltunk oda, hogy ne haragudj, nincs valami szemét, ami nem kell. És akkor... Konkrétan a Moto3-as csapatokhoz oda mentünk, hogy valamit adjatok. Pakoltak, hogy valami szuvenír kidobva, amit levettetek, nem kell egy törött csavar, vagy valami. Tök mindegy, mi volt, csak valamit adjatok. Egy elkopott Nimbus kulcs, hogy valamit adjatok. És akkor mondták, ott hátra küldtek minket, hogy nézzétek, a dobozokból ott pakolnak, azt mondja, ott hátul a szemetet kidobták már, amit ott találunk. Garbage. People, nem volt ott. Behind, garbage. Nem szóltak, people. Nem szóltak. Ott voltak, people. Na, és akkor ott hiába járkált, ott már kinyalták azokat a szemet, ott, ami leesett, nem koppant, az biztos, mert annyian voltak, hogy ott mindenki ráment. Na, és akkor az volt itt a sztori, hogy én ameddig elmentem nagy bánatosan,
ugye voltak ezeknek az Alpine Starsnak a sóhaj, hogy mondják azt a sisak márkát? A márkák, akik Amilyen ruha, igen, ruhasisak. Ők ott reprezentáltatták magukat, illetve segítettek, dolgoztak. Tehát volt egy alpános kamion, Egy szervizkamion, ahol igazából felújították szervizelték az alpány bőrruhákat. Így van, így van. Na és akkor elmentem én ott nézelődni, és akkor Pepének mondtam, mert külföldi nyelven jobban beszél, mint én, addig ráküldtem erre a témára, hogy mondom, no csak menjél be abba a kamionba, nézd meg, hogy mi van ott. Én addig elmentem sétálgatni, és mire jöttem vissza... Én mondtam, hogy kérdezzük meg, és akkor... Igen, de hogy én mondtam, hogy én elmegyek, igen. Hogy akkor keressünk, és akkor Balázs elment valahova, és akkor... És akkor? Én bekukkantottam ebbe az alpános kamionba, azért ez egy elég fancy dolog, meg úgy nem mehetsz csak úgy be, meg minden, de egy srác pont ott öltözködött a lépcsőn, ott bent. Benéztem hozzá, és akkor mondtam neki, hogy figyelj, kellene valami alcsi a barátomnak, már mondom, hogy ezért tök jó, hogy valami relikviát vinnénk, vagy ilyenek. De azt mondta, hogy ő nem itt dolgozik, de hogy mindjárt keres valakit. Fölment, mert ezek ugye ilyen kétemeletes kamionok. Ennek a belsejében egyébként ugye munkapad volt, varrógép, ugye bőrvarró, ez egy cuccok, szóval tényleg konkrétan megsérül egy ruha, de ott kicserélik azt az elemet azon a ruhán, amit kell, vagy testre szabják, nem is tudom, hogy mit csinálnak. És akkor lejött egy másik srác. Légzsákot cserélnek, stb. Ja. Lejött egy srác, aki már ott dolgozott, és akkor mondta, hogy keres, és ott a szemetesbe, egy kukába, egy valami vödörbe kivett valamit, és akkor mondta, hogy tessék, itt van, mondom, köszönöm szépen, akkor már nagyon fog neki örülni, és őt kaptuk. És az a baj, hogy... Tartsad csak most. Így jó. Ja, látja mindenki? Szóval, ez egy... és végül is... Ez egy különleges darab. Igen. Balázsnak oda vittem ezt a kettőt, ugye jött szembe velem, és akkor mondtam, hogy figyelj, mondom, válasz. És ő ezt választotta, hogy akkor ez legyen az övé, jó, akkor ez meg lett az enyém. Igen, és akkor én utána nézelődtem, hogy kinek lehet ilyen. És ez a kis fülecske, lebuktatta. Ez a kis fül buktatta le, hogy kié, ugyanis egyetlen egy versenyzőnek van ilyen. Tippeket várunk. Majd itt mutasd be. Igen, ezt. de rakd oda, tippeket várunk, ki és utána megmutatom. Hogy... Ja, igen, lakjuk ki testképre. Na, szóval... Várj, nagyon el van csúszva az élő, mert ott még csak az megy. Nem, szerintem frissíts rá. Megnézem telón. De jó van. Következő képünkön 43 kép van összesen. Jó, hát ez nem érdekes, itt utaztunk kifele, itt megálltunk félúton, ugye autóval mentünk ki második alkalomra, hát jó hosszú út volt, egy ilyen 10 órás út. Meló után. Este 9-kor indultunk, vagy fél 10-kor. És reggel 7-re értünk oda, pont odaértünk, hogy 7-kor nyitott az Aldi, és akkor oda mentünk be kajáért. Jó hosszú út volt, de tök jó volt, én jól éreztem magam. Sokat dumáltunk, és akkor reggel kimentünk a pályára, külön parkolót kaptunk, ez egyik nagyon kedves támogatónktól, a Muger résztől, akit ezúton is üdvözlünk, és köszönjük szépen, hogy... Hívtam idefelé, de nem vette fel. Nem? Kár, majd beszélünk vele ezekkel kapcsolatban. És tök jó helyeket segített nekünk elintézni, illetve... Igazából csak a nevünket kellett leadni, meg a személyigazolványunkat. Ja. Volt saját, nem azt mondom, hogy privát parkolónk, de hogy lejelentett parkoló és foglalt helyünk volt, és akkor be tudtunk egész ilyen 20 méterre volt a busz, ami bevitt a pályára, konkrétan a depóba minket. Külön ilyen shuttle volt, ami vitt jobbra-balra, szóval hogy ezzel a kártyával eléggé ki volt nyalva szerencsére mindenünk. És akkor reggel megálltunk itt a parkolóba, volt, hogy itt kajáltunk, és akkor mentünk be a versenyre reggel. Milyen 8 képek körül, vannak? Nézzük, mert már egy órája megyünk, hogy mik ezek. Hát voltak itt ilyen Ducati szalon, meg hát nem is szalon, hanem ilyen versenybázis vagy mi, rengeteg Ducati motor volt bent, és akkor ott szervizelték is. Pályamotorok voltak ezek tulajdonképpen. Az ott van kint a versenypályán. Na és akkor... a kamion, az egyik. Igen. A Ducati csapatnak a kamionjai, ugye 2 kamion között kordonnal le volt választva. Itt látjátok is, hogy a szerelő itt viszi a ruhát, vagy éppen hozza vissza, ez a zsákban van még,
egy nejlonzsákba, és akkor készítik be a versenyzőnek, úgy van, hogy az egyik kamionban az egyik versenyző van, a másik kamionban pedig a másik versenyző. És akkor van ilyen közös rész is, ahol ilyen meeting roomok vannak bent, és akkor ott szoktak dumálgatni, vannak ilyen elektromos motorok oda lerakva nekik, és akkor azzal közlekednek tulajdonképpen itt a pálya mögötti vagy pálya melletti részen, ami tulajdonképpen egy ilyen városnak mondható. Külön van kajás rész, lakórész, versenyzői rész, és itt kérhettünk Rakjuk át a ajcsikat. mert írt közbe valaki. Na. És a megoldás, mire? Mutasd, hogy mit nézünk most? ezt. Hát még mindig ezt. Ugye ez volt. Jó, mert látom a jó megoldást, hogy ez a Martiné. És mutasd arra. Ne rakj ki nagyba, vagy nem tudjuk kirakni. Most nem látjuk, késünk. De, nem, teljesen jó. Jorge Martin, MotoGP Misano 2024. szeptember 20-a, és hát 22-én már nem ez volt rajta, de azt láttuk, ez a pénteki bukásról. Hogy pénteken bukott, és valószínűleg ezt akkor cserélték ki. Igen, és azt akartam mondani, vagy azt mondtuk, hogy így levarva sehol nem lehet szerezni, csak ott kint, mert csak ezt a kis részét szokták cserélni. Ugye ez, mivel ott is sérült, ezért már azt leszették róla. Nem mondom kétszer, mert a többi versenyzőnek nincsen itt ez rajta. Igen, tehát most ez a piros rész. Ez lehet, hogy azért van neki, mert ilyen rohadtul leszokta ő rakni a vállát, meg a könyökét, és ez ilyen plusz dolog lehet, hogy ott ne bassza össze. Tehát azért ahogy a pár versenyzőnek csak így van, ez a fülecske nélkül. És neki még pluszba ez fent van. Igen, ő neki van egyedül. Szerintem a varrónők már mondták neki, hogy Hey Martin! Drága volt az a ruha. Nagyon drága. Minden kanyarba húzd a földön. Na nézzük még a képecskéket. Na. Léptessünk, hogyha... Pörögjünk. Itt a KTM csapatát látjuk, a Moto3-as csapatot, szétkapták a motorokat, a időmérő vagy az edzés után, előtt, közbe. Teleszkópot, kereket, fékeket, direkt darabra szedik a motort, és utána összesakják tök szépen. Ja. Kövi kép. Hát ezt láttuk, amikor bementünk ide a garázsba. Karám. Hátulról ugye szemben van a Box utca tulajdonképpen, a mögött a pitfall, és a mögött a versenypálya, a célegyenes. Videót nem raktál be amúgy? Nem. Oh. És oda lehetett menni a motorokhoz, megnézhetted a szerszámokat, ott a számítógépet, a telemetriát, így bambulhattad mindent, úgyhogy tök jó volt, ott dumáltak versenyzők, hogy mi van, hogy van, mint kéne állítani. Megszakadt a kapcsolat, állítok, de most mégiscsak, megint csak jó, nem? Megszakadt? Nem tudom, én most itt, ha én nézem, akkor látom. Én is látom, írjatok már, hogy láttok még minket, vagy nem? Szerintem még láttok minket. Ja. Jó, nézzük meg, hogy milyen képünk van még. Ez a szerkezet, amivel beindítják a motorokat, ugye ezt alá teszik, és akkor ilyen dörzskerekes sztorival, valami elektromos megoldással beröffentik a gépet, úgyhogy megpörgetik a hátsó kereket, és akkor sebességbe ráindítanak. Ez volt ott a Yamahának a szerkezete. Szintén egy kép. Dobtunk egy selfie-t ott bent a karámba. Na, és akkor itt van a VR46 MotoGP csapatának a kamionja, ami előtt lefotózkodtunk, és erről van egy fotó. Ja nem, itt neked van egy fotód. Azt nem osztod el mi? Az egy tök jó kép pedig. Ott ketten lefotózkodtunk, kivittünk ilyen Polaroidhoz hasonló, nem is Polaroid, hanem Instax gépet, és akkor ott odaadtuk valakinek, hogy fotózzon le minket. Balázsra beálltunk ide a kamionok elé, és akkor csinált rólunk egy képet, az tök jó kép lett. Az Balázs kapta, igen. Neked van a hűtődön. És akkor az ugye egyből így kinyomja ezt a fotót, és akkor ott előhívódik. Ja. Itt a Márquez ír alá pár embernek, és szerintem itt irattam alá én is valamelyik kártyát vele, amit előbb mutattunk. Ő viszonylag ritkán jött ki, és nagyon sokan ott voltak. Igen. Mellette, körülötte, nehezen lehetett hozzáférni. Ő amikor ment A-ból B-be, volt külön egy ilyen médiaszoba, ő félúton úgy nem állt meg, csak mondta, hogy thank you, és akkor ment vissza ide a kamionok közé, kihúzták a kordot, és akkor megfordult, és akkor adott a leírás. Igen. Ja, valószínűleg nagyon meg szokták őt rohamozni, és akkor egy kicsit így sok embert azt nem szereti.
Ez a VR46 shop, Tavullia. Taulia? Tavullia. Tavullia? Ott voltunk. Rosszinak a szülőfalujában. Egy nagyon érdekes bolt ez. Tettünk is fel egy videót róla, egy ilyen több szintes, ilyen eltolt szerkezetű kis szobák, termek vannak. Nem túl zsúfolt, tágas, de mégis szuper cuccok vannak, nagyon különleges ruhák vannak. És az általa menedzselt srácoknak, csapatoknak a ruhái vannak kint, úgy, mint a Mezeket ott vettük. Meg a sapkát, ami rajtam van, ezt is. Azt hiszem, ezek is kint voltak, sapkák is, voltak DH-s, bringás cuccok is. Igen. MS BMW-s cuccok. Ja. Mert ugye Valentino Rossi már autó versenyzik, és akkor annak a csapatnak is ott voltak a cuccai. Úgyhogy tök jó volt. Hát ott azért elköltöttünk egy pár forintot. Ott is. Itt még egy kép a Pitwalkról. Szőnyegekre kirakták így a motorokat, ez a KTM-nek a karámja, Miller meg Bindernek a motorja van kint. Ilyen közel lehetett menni, tehát egy pár méterre ott voltunk tőlük. Gazgas, 31-et és ő a osztály. Ja. A motorja. Itt mit fényképeztél, Pepe? Itt a lányokat akartam, csak véletlenül belekerült a motor is. Na. És akkor ezek a lányok osztogattak ilyen posztereket. Mindjárt megkeresem. Megmutassuk azt, Balázs? Meg lehet, meg akkor még mutassuk meg még, amivel készültünk. Azt mondják én addig itt megnézem, de én úgy látom, hogy nem vagyunk megszakadva egyébként. Csak kicsit késik a képvideócska. Legalábbis én úgy látom. Na mindegy. Én itt késik egyébként. Valóban. Én is azt látom, hogy itt online vagyunk még. Szóval ilyeneket kaptunk, ilyen aláíró lapokat. Quartararo. Nem írattad alá vele? Nekem olyan nincs. Sasaki, náluk voltunk. Jeremy Alcoba, erről majd mesélünk, hogy ezzel mi fog történni. Szóval kaptunk egy csomó ilyet, ugye ezeket osztogatták, ezekre aláírásokat lehetett kapni. Fogalmas sincs, hol van a Pekós. Rétságon szerintem. Az alá van írva egyébként, azt kár, hogy ezt nem hoztuk még el. Na van egy Pekós is, az alá van írva, arra nekem is vagyunk, Balázsnak is. Meg van egy, igen, ugye itt írattuk alá Pekóval, vagyis ez is egy olyan rész volt, ahol kaptunk tőle aláírást. Szerencsére ő is sokszor kijött. És van egy ilyen fanzászlónk is. Már hogy bekerültünk a Pekós fanklubba. Akaratunkon kívül így tök random, tök véletlen. Hogy van ez? Így. Ugye? Ja, így. Ja, osztogattak rengeteg ilyen zászlót, és akkor mi is hoztunk ilyen zászlókat, és azzal integettünk ott, amikor ő nyert. Amikor itt a Banyájás fanklubba voltunk. Na, még milyen képpel készültél, Pepe? Na. Itt voltunk az étteremben, vagy kantin, vagy nem is tudom, catering, minek lehet nevezni. Arany életünk volt egyébként, nagyon jó kaják voltak, nagyon jó tészták, meg desszertek, meg piák. Nagyon jó. Finomságok voltak? Aha, tiramisu, meg sütemények. Ugye a kártyával engedtek be, fenn voltunk egy listán, és az Alpine Starsnak a cateringét kaptuk, ahol ugye ott a versenyzők is ott tettek mellettünk. És Dovizioso volt ott, kik ők? Vinyales, meg hát nem is tudom, hogy mondják, Espargaro, vagy nem Espargaro. Ja. Ugye a magasabb, és akkor Vinyales az alacsonyabb srác. Hát, mivel ott kajáltak, egy páran oda mentek fotózkodni velük, de úgy, hogy tudod, már akart enni, meg valamennyire, egyik a az nokedlibe már belemerült volna. Tojásos nokedliba. Egyébként külön kaját kaptak, tehát ők nem abból szedtek, amiben a halandók. Valószínűleg olyan étrendjük is volt, halat hoztak nekik. Igen. Mint olyan egy-kettőnek ilyen volt azért. Ott nem akartunk oda menni és fotót kérni tőlük, sok pilótával így lefotózkodtunk, de nem akartuk kaja közben zavarni. Egy ilyen selfie dobtam, hogy meg tudjam nektek mutatni.
ott beszélgettek mögöttünk, ott kajáltak körülöttünk, úgyhogy viszonylag közel voltunk így a versenyzőkhöz. Ez a sprint futam, ez az a főlelátó, amit beszéltünk, amihez kaptuk azt a kis jegyecskét. Amivel fel tudtunk menni ide is, ugye. Ez ilyen nagyon mindenhova bejuthatós kártya volt. De ez a sprint futamnak a díjátadója volt. Igen. Célegyenes mellett ültünk, vagy közvetlenül a célegyenesben, és előttünk volt a díjátadója. Jó, én csak elkezdtem nézni a kommenteket, de ilyenkor nem jó, hogyha ketten elhallgatunk. Nincs most új. Az jó. van csak, hogy megszakadtunk. Itt dobtam egy selfie-t a Jorge Martinnal, mert ott elsurrant ott éppen mellettem. Hát ő belevigyorog ilyenkor mindegyik kamerába, amit éppen ott lát, de ugye hozzák viszik a versenyzőket, meg sokszor gyorsan kell tovább menniük, meg dolguk van. Úgyhogy azért ritka az a pillanat, amikor ott nyugodt körülmények között tudsz egy aláírást kérni tőlük. Általában nincs is. Vannak. Nincs. Úgyhogy ott kell lenni a zsebedben a filcnek, meg a kezedben. Én a táská pántjába tűrtem be azt a polót, amit alá akartam iratni, mert bármelyik pillanatban lehet olyan, hogy így megfordulsz, és akkor itt van melletted, és akkor mind a kettőt kell egyszerre adnod neki. Ja. A kerekeket azokat egy ilyen állványon vitték a motoroktól, azok addig a sátorig, ami a Pirellin meg a Michelin is volt, ugye? Mind a kettő ott volt kint, és ott voltak ilyen gumizógépek, centrírozógépek, meg egy szerviz sátorpark volt felállítva. Átvitték így a kerekeket, és akkor átgumiztatták őket. Ja. A felnén, ezen az állványon rajta a rajtszám, a felni belsején, tehát amikor le voltak szedve a gumik, én azt néztem, ugye be lehetett azért így nézni ezekre a helyekre, még a felnén belülre is ott voltak a rajtszámok, hogy tudják, hogy ki és ne véletlenül se legyen összekeverve. Úgyhogy mindenre föl volt írva a nevük, hogy mi hova tartozik. Ilyet elég sokat láttunk egyébként, hogy a gumikat ott vitték. És akkor ott Kevin Schwantz-szal sikerült egy közös fotót csinálni. 93-ban volt világbajnok, ha jól emlékszek. Pont múltkor küldtél, vagy én küldtem a videót, amin dobott egy perecet, hogy nyomott egy ilyen high jó nagyot esett, nagyokat meccselt ő is, még két ütemű motorral 500-asok voltak, azt hiszem azok. Ja, és ő is világbajnok volt, és egy aláírást kaptunk tőle, itt van előbb megmutattam, meg egy közös képet. Ja. Hát a időjárásról nem beszélgettünk, mert ugye itt siet mindenki, úgyhogy sokat nem tudsz velük csacsogni. De... Én a keverés arányra lettem volna kíváncsi, hogy akkor mivel ment. Hát, milyen olajjal és milyen keverési arányba. Ja. Engem csak ez érdekelt volna. Na itt van kis Dovi. És pont abban a pólóban vagyok egyébként, amit aláírt. Meg az enyém is, csak az ott van ki félrerakva. Azt is aláírtuk. Előtt elkaptuk őt, közrefogtuk, kértünk tőle egy aláírást. Andrea Dovizioso itt írta alá a pólómat. Mert hogy ő is Ducatival ment, ugye? És még elég komoly meccset vívott még a Rossiékkal, Lorenzóval talán a világbajnoki címér, úgyhogy egész ügyes pilóta ő is. Jól megy, és hogy jövőre megint fog a Yamaha-nál? Vagy most volt ilyen beugrós pilóta? Pilóta, igen. Már ő letette ezt a komoly... Kiöregedett, 36-7 évesen. Vagy valahogy így van. Ja. Kövi kép. Na, ez itt egy nagyon nagy ünneplés volt. Egyébként. Eleve 75 éves volt ugye idén a GP. Ez az egyik. A másik, hogy 100. győzelme volt a Ducatinak. Ez volt még itt a apropója ennek az ünnepségnek. Ugye, Pepe? Így, ahogy mondod. Úgyhogy itt erről én raktam ki videót, vagyis hát átküldtem, de azt nem raktad be akkor ezek szerint, ahol énekelnek. Videókat nem. Ez is de azt mondtad, hogy ez hogy kerültünk ide, vagy mi ez? Nem mondtad? Ezt nem. Ugye a pálya arról kell az élet volna jó a videó, ja. Most már mindegy. Amikor vége volt a futamnak, ugye bejutottunk a pályára, és olyan jó helyen voltunk a célegyenes mellett, hogy gyakorlatilag a második sorban voltunk itt a díjátadó előtt, ugye a pitfallnál, és a lehető legjobb helyen voltunk szerintem, úgyhogy ilyen közel néztük a díjátadót, ez baromi jó volt.
ennél közelebb csak a depóba lehettél volna, de meg így kellett volna felnézni. Igen. És ott egyébként hát itt konkrétan egy ilyen diátadó van ott, meg a csapatok voltak. És ki van ott? Ki van ott? A Dovi. Pont Dovi van ott. Pont Dovíziózó, akiről előbb beszéltünk. Na nézzük a kövi képet. Hát Ez itt csak egy ilyen... kajálgatunk ilyen tengeri cuccokat itt este, a tengerparton beültünk egy étterembe, és akkor egy Csapat megbeszélés volt. a Hogy fogjuk holnap megtámadni a pályát. költségvetési hiányról beszéltünk nagyon sokat, az RRT-sről, és elettük a maradékot. Meg ittunk egy jó sört. Egyébként full brutál jó tengeri kaják, annyiba kerültek itt, mint hogyha itthon megeszel egy szarpizzát, szerintem egy sima. Hát nem volt, egyáltalán nem ja, volt a drága. McDonald'sba többet fizettünk egyébként, mert voltunk Mekibe hazafele. Az mondjuk nekem nagyon tetszett, azt tetszett, hogy nem kellett sorba állni, mert mi azt hittük, hogy zárva van a McDonald's, mert rajtunk kívül senki nem volt abba az étteremben. Balázs, Hidi Miki nem volt reggelizni? Nem volt itt. Nem volt ott. Na, Pepe. Beszélj, amikor én megállok, akkor te is megállsz. Ez a szar. Amúgy annyit tudsz beszélni. Lökjed tovább, mert én már készülök Nem már valamire. azt szól, hogy mit akarsz? Nem, én már készülök. Tényleg, jó. Elmentünk a Ferrari múzeumba is. Nagyon hosszú videót csináltunk erről, közzé fogjuk ezt is tenni, egy picikét meg kell vágni. Nagyjából vágatlan lesz ez a videó, itt van fent a kamerán. Ki fog kerülni, én azt gondolom, hogy még idén lesz egy kis időm, akkor kirakom. Barom jó múzeum volt, én ezt imádtam, én annyira örülök, hogy ebbe mentünk, Balázs. Egyébként Nem is tudtuk, hogy van-e először, csak azt utána néztünk utána, hogy van ilyen lehetőség hazafelé. Mert hogy hazafelé jöttünk, és Beugrott Bologna mellett volt. Modena, meg Maranello. Mit mondtam rá? Marbella. Nem Marbella, valami más. Torrente is ott volt, a küldetés volt neki. Na, tök jó volt ez a Ferrari múzeum. Egy dolog miatt nagyon ebbe akartam menni, mert 2 múzeum volt is egy kis vita. Nem volt vita, egy kis úrlódás, vagy egy kis érdekegyeztetés, vagy hasonló. Az volt a baj, hogy az egyikben nem volt biztos, hogy van ilyen autó, amit a képen van. A másikban meg biztos volt. Nem, a másik, igen, én utána olvastam, én ezt az autót szerettem volna látni, a Ferrari F40-est, ez ebben a múzeumban volt. Viszont a másik múzeum, az inkább az Enzo Ferrariról szólt, az öregről, hogy találta ki ezt meg magáról a brandről szólt. És meg a verseny. Az modernebb volt, tehát olyan imponáló. Az nem is volt olyan régi múzeum, az pár éve nyílt. Igen, az egy ilyen tök modern, tágas. Ez azért szűkebb, de nagyon komoly technika van itt is bent. Szerintem ez egy nagyon jó múzeum volt egyébként, amin voltunk. Én nem bántam meg, hogy ebbe mentünk. Kurva jó volt. És a Ferrari-nak, aki szereti a Ferrarit, meg a Forma 1-et, a fejlesztő központnál van egyébként ez a múzeum, vagyis hát nagyon közel van hozzá, ilyen pár száz méterekről beszélhetünk igazából. Az lehet, hogy 2 nézőnk van, mindenki elment aludni. Lehet, mert elég késő van. Na jó, akkor szavaztok. Na, és akkor itt ilyen verdák voltak, amiket annyira nem illik lepatkázni. Ja, meg drága. Drága lepatkázni, Form 1-es autók is ki voltak rakva, Schumachernek ott volt egy pár autója, néhány autója. Laudának sisakok, rengeteg trófea, rengeteg trófea, rengeteg sisak kirakva. Motorblokkok kitéve így, persze nem a legfrissebb, hanem valami korábbi érának a motorjai. Nem tudom, ilyen 4-5 éves blokkok voltak kirakva, talán 2020-as is még. Ja, úgyhogy ez egy tök jó múzeum volt. A régi Le Mans-os gép. Szép volt ez is. Van-e újról is kirakva, raktál be? Nem. Mentünk egy kört egy Ferrari-val, ami egy Porbafingó volt. Nagyon necces volt, mert kijöttünk a Ferrari múzeumból, mondom, Balázs, itt sokkal olcsóbban lehet vezetni Ferrarit. Sokkal jobbat, mint itt Magyarországon, úgyhogy menjünk. És pont akkor kezdett el esni az eső. És szemergett, és oda mentünk a csávóhoz, mondtam neki, hogy mondom, mi van ilyenkor? Hát mondom, amúgy egy kicsit azért kéne neki nyomni.
Hát azt mondja, szerint ez még olyan idő, amikor el lehet indulni. Na most erről az autóról azt kell tudni, hogy ez 100 millió forint körül van, kurva drága. Használtam is. Használtan megkerestük, és ez egy egész friss volt, ez egy ilyen 2 éves modell volt körülbelül. De végül mindegy, kipróbáltuk, mindent aláírtunk, amikor váltottál, durrogott, mentünk, 2-en utaztunk, 3-an utaztunk benne, ugye, jött az instruktor Balázs, meg én és akkor szerintem jó élmény volt, ez egy kicsit oda lehetett neki dobbantani, nekem tetszett. Volt tesztpálya is, de oda nem lehetett felmenni. Ja. Itt van még egy kanyar, ugye vannak ezek a kanyarfotók, nekünk csak ilyen kanyarfotó jutott. Nem a Mátrába készült. Szevasz Kristóf, hiányoltunk már téged amúgy. Van egy ilyen kis kanyarfotónk van még itt. Az jó, szerintem ez jó, nem? Elég jó döntöttük a kanyarba. Kicsit átéltük a élményt, ja, jó volt. Hát itt meg kezdődtünk, ez volt a Prato 1, azt hiszem, 2? Már nem emlékszek rá, egy vagy 2. Prato 1, aha, és akkor innen nézzük a versenyt, ez volt az állóhelyünk. Az egyen pólónkba, Mizánós pólóba. Ami rajtam van most is. Egy látszódik, igen. Ja. Ez jó volt. Kb. Ennyi ember ment fel a pályára, tök jó volt. És akkor az utolsó kép, hát itt felmentünk San Marinóba, robogóval felzsaltunk, és akkor ott kajáltunk, kávéztunk egyet. Jó volt az is. Pénztárcán, mennyi pénztárcát vettetek? Nem tudom, sokat. Többet, mint kell. Nem fért be hazafelé. Na, ja, ez volt akkor... a mi kis kalandunk kint Olaszországban a 2 MotoGP versenyen. Na, Pepe, itt van. Itt, hol? Itt. Ott van egy ilyenünk. Erről szerettünk volna egy kicsit beszélni. Ugyanis van az, ahol kiknél voltunk, azoknál. Jeremy Alcoba volt az egyik pilóta, abban a karánban, ahol voltunk. A másik pilóta pedig Ayumu Sasaki. Konkrétan ott a Sasaki mellett voltunk végig, ahol hozzá úgy közelebb voltunk. De mind a kettőjüknek a motorja ott volt, és ezeket vizslattuk, és ezekről láttatok képeket. És a Maria nagyon jól ismeri őket, ezért készültünk nektek valamivel. Én vittem le egy RRT-s sapit, illetve vittünk le Balázsra sapkát. Amit összefirkáltak. alá tudtunk velük iratni. Hogy van? Úgy. Hát, ja, nem, ott néztem. Így látszik, így jó. Sikerült velük aláíratnunk, és ezt ki szeretnénk sorsolni közöttetek, akik követnek minket. Hol a kép? Ott. Ugye és hitelesítettük. A célegyenesben van a hitelesítő fotó. Kezünkbe a kép. Ott a sapka, mi ott vagyunk. És igen, kezünkbe a kép, ezt jól megmondtam. Kezünkbe a sapka. És ez ott készült, egy olyan. Ez így egy teljes pak. És gyerekek, így lesz egy pak, és ezt valaki megkapja. Nem most, de majd közületek. Majd kitaláljuk, hogy milyen módon ezt valahogy ki fogjuk sorsolni, kitalálunk rá valami játékot. Valószínűleg megosztós történet, mert ugye nekünk is kell azért, hogy itt valami hasznunk legyen belőletek. Valami megosztó sztorit kitalálunk rá. Baszki, ilyet kéne csinálni. Ez jó minőség. De most ne azt nézegetj. Siki, ilyet tudsz csinálni? Ezt vigyünk egyet nekik, hogy én ezt nem tudom, ezt hogy tudják ezt megcsinálni. Ez nagyon prémium. Meg még ha valaki szereti a pekót, még a szaga is jó. Mindig nem jó mutatom, így. Na nézd csak, ha valaki még szereti a pekót, még van egy ilyen felesleges GoFree zászlónk. Ezt is kitaláljuk ki oda. Valahogy ezt is kisorsoljuk. Kisorsoljuk ezt is, és akkor igazából ennyivel készültünk volna, csak ugye ezt ugye végére, ha tartogattuk, lehet, hogy egy kicsit előbb kellett volna megosztani veletek ezt a... És amit még ki fogunk sorsolni, az ez a sapka, ami Balázson van, és még ki fogunk sorsolni a mai napon a videót lájkolók között, Jorge Martinnak a könyökvédőjét, Balázsnak a zsíros füldugóját is ki fogjuk sorsolni. A kettőt külön-külön, úgyhogy 2 ember kaphat, és így külön egy harmadik kapja meg a tokját. De várja, a tokot nem úgy. A
tokot kupak nélkül. Van, aki megkapja a tokot, van, aki meg a kupakot. És kisorsoljuk majd ezt az árcédulát, ezt a VR46-ost. A matricát rúlom. A matricát. Mit sorsunk ki? Nem, ez az egész csak egy vicc. A baseball sapkát, az aláírt baseball sapkát sorsoljuk ki. Banyájás zászlót. A képet? Illetve ezt a Yamahás csomagot. Így van, Yamaha csomag. Amúgy egy ilyen sapka, hogy nem olyan olcsó. Alapból ez a sapka aláírás nélkül is 6000 forintért megy, csak mondom. A RRT webshopban megtaláljátok, írjatok egy üzenetet, nekünk küldjük. Plusz postaköltség, vagy személyes átvétel. De így aláírva, szerintem azért karcolja az 50-et. Igen. Ja. Simán. Én is úgy gondolom. Legalább. De ennek utána lehet nézni, tényleg eBay-en, meg különböző aukciós oldalakon fent vannak, és hogy egyébként tényleg drágák ezek a cuccok, de hogy ezt szeretnénk nektek odaadni, mert tök jó fejek vagyunk. Úgyhogy igazából ennyi, nem, Pepe? Ja, karácsonykor lesz-e valami merchünk még? Azt kérdezi Kristóf. Hát figyelj, Kristóf. Az a hely meg bezárt, ahol voltunk eddig. Vagy mire gondol ő most? Ilyen ajcsi, sapkapólói különlegesség. Nekem egyébként a napokban eszembe jutott egy új design, az inkább ilyen nyári ötlet. Azt még szeretném megvalósítani, de azt szerintem csak nyára. Újat nem fogunk addig kihozni. Max majd kirakom, lehet venni, persze szívesen. Karácsonyig bőven odaér, rengeteg meg van csinálva, le van gyártva. Úgyhogy ezeket... Raktáron, igen. Úgyhogy ezeket meg tudjátok vásárolni. Úgyhogy ennyi. Azt a képet meg szerintem még lehet, hogy most kirakjuk a megosztós Melyik képet? témát. Hát arról dobjunk ki egy képet. Sapiról, meg a izéről, hogy akkor elindul. Jó, ezt kitaláljuk, hogy fogjuk kisorsolni, mi alapján, mi a feltétel ennek. Hogy tudjuk ezt jól nyomon követni, és akkor posztoljuk. Úgyhogy szerintem ennyi. Hát ha nincsen más kérdésetek ezekkel a dolgokkal kapcsolatban, akkor lehet, hogy megyünk aludni. Mindenképpen, mert már másfél órája itt vagyunk. Igen. Jó. Úgyhogy köszönjük a figyelmet. Mind a két nézőtől. Azt mondom, hogy nem sok. De voltam úgy, amikor én 10 Tényleg? néztem. Aha, már én néztem. Én nem néztem. Volt, amikor 10 környékén. Na jó van. Pepe? Nagyon köszönjük, hogy itt voltatok. Szevasztok!